Üdvözlöm a nézőket, ez itt a Szótér, a Párcium Alapítvány beszélgetés műsora. Mai vendégünk Tasnádi Sáhi Noémi, színésznő, a Szigligeti Színház művésze. Szia! Tegeződni fogunk, mert elég rég ismerjük egymást, úgyhogy furcsa lenne, és el is téveszteném, hogyha neki állnék itt magázódni veled. Pont ezt akartam kérdezni az előbb, hogy ugye tegeződünk. Igen, tegeződünk. Te székelyhídi vagy, ott születtél. Az jutott eszembe, hogy vajon te vagy az első székelyhídi származású színésznő. Tudsz arról, hogy volt előtted bárki más? Székelyhídról? Aha. Hát Székelyhídról nem, de ugye Kocsis Gyula kollégám, ő Köbölkúti. És akkor ez már ugye nagyon közel van egymáshoz. De itt Székelyhídról nem tudok színészt, aki onnan származott volna. Szerinted amúgy nehezebb egy kisebb településről eljutni oda, hogy mondjuk valaki egy művészi karriert, most függetlenül attól, hogy ez színészet, vagy akár nem tudom, zene, vagy valami más. Tehát szerinted te éreztél bármi hátrányt életed során, mondjuk egy nagyvárosi fiatalhoz képest? Különbséget? Hátrányt? Igen. Nem, de pont nemrég kérdezték meg tőlem, hogy amikor felvételiztem, akkor miért Kolozsvár, miért nem Vásárhely, vagy miért nem Budapest. És hát a praktikus okok mellett, ugye, hogy nagyon közel van, és ugye Magyarországra nekem anyagilag elég húzós lett volna az az időszak, azt kifizetni a szüleimnek, meg hát Kolozsvár szép város, gyönyörű, meg hát az egyetemi élet az még most is nagyon pezsgő. Nem jutott eszembe más, csak Kolozsvár, de nyilván, hogyha attól függ, hol nő fel az ember, hol nő fel vidéken, tehát hogyha Budapest környékén növök fel valahol vidéken, akkor biztos, hogy oda felvételizek. Az, hogy te színésznő lettél, annak olyan előzményei vannak, hogy mondjuk iskolába szavaltál, vagy jó voltál magyarból, meg ilyesmi? Igen. Én nagyon sokáig nem döntöttem el, hogy színésznő szeretnék lenni. Tehát nem 12 éves korodban elhatároztad? Nem. Ugyanazokon a dolgokon mentem keresztül, amikor 1-4-es voltam, hogy tanítónéni szeretnék lenni, olyan, mint a tanítónénim. Aztán 5. vagy 6. nagyon sokat mondtam, hogy hát akkor én régész leszek, meg én pszichológus leszek, meg én... Szóval így azért nagyon sok minden megfordult a fejembe. Nem mertem, igazából szerintem készültem rá fejben, de így nem mertem én hangosan kimondani, hogy akkor én most ide felvételizek a színművészetire, viszont hát az érettségi alatt, már érettségi előtt azért már nekem úgy nagyjából megvolt a repertoárom, az előző szavalóversenyünkből a versek. Nagyon sokat segített a magyar tanárnőm, mert ott a Petőfibe érettségiztél? Igen, Holcman Ilona hozott nekem, annélkül, hogy én kértem volna. Egyszerűen nem tudom, szerintem nagyon, nagyon ráérzett a diákjaira. Hozott nekem egy könyvet, Závada Páltól a Jadviga Párnáját, ami azóta is nagy kedvencem, és akkor ebből összeállítottam egy monológot, amiből később lett egy egyéni műsorom, ami kötelező volt a főiskolán, én ezzel felvételiztem Temesvárra, és hát mondom, azóta is nagy kedvencem a könyv és a film is. Nagyon szeretem, de hát minden olyan gördülékenyen ment, meg egy kicsit most így visszagondolom, olyan varázslatosan, hogy akkor a tanárnő egyszer csak így megjelenik. Előttem van a kép, hogy bejön az ajtón, és akkor így ezt a vastag könyvet így a kezembe nyomja, hogy akkor talán ebből lehetne valamit. És akkor kellett valami másik monológ is, és az akkori angol tanárom, Hevesi Zoltán, ő akkor így egy ilyen hatalmas nagy Shakespeare kötetet ideadott. Shakespeare összes, nem tudom, már egy hatalmas könyv volt, és akkor ebből a Makrancos hölgy monológiát még megtanultam. Ezt is neki köszönhet. Szóval, hogy én magamtól persze válogattam, meg olvastam, de hogy nagyon szépen segítettek ezen az úton. Ebből úgy tűnik, hogy téged szerettek a tanárok. Szerintem igen, hát én is szerettem őket, szóval hogy ez kölcsönös volt.
A versekkel is úgy voltam, hogy a kötelező verseken kívül, ha a tanárnő szólt, hogy most lesz egy szavalóverseny, akkor nem volt az, hogy de ezt tanuld meg, de ezt nézd meg. Hanem van Tóth Árpád összesed, vagy van József Attila összesed? Van. Na, akkor válasz ki még 2 verset. És akkor ezt így, mikor már megtanultam, mikor már az enyém volt, akkor meghallgatta, kicsit beszélgettünk róla, szóval nem úgy instruált, hogy de ezt így kell mondani, de ezt így kell csinálni, hanem az érdekelte, hogy én miért így fejezem ki magam ezzel a verssel. Szóval ennek meg is volt a pozitív hozadéka, mert nagyon sokszor megnyertem ezeket a szavaló versenyeket, vagy jól szerepeltem rajtuk. Ez érdekes, hogy nem minden színész szeret szavalni. Sőt, én nagyon szerettem a verseket. Tudok olyat, aki az egyetem elvégzése után soha nem szavalt, vagy különösen verset nem. Ez velem is nagyon furcsán alakult, mert én nagyon-nagyon szerettem a verseket, nagyon sok verset olvastam, és aztán elkerültem a főiskolára, és ott másra terelődött a hangsúly, és egyszerűen nem azt mondom, hogy nem maradt rá idő, mert hát időt bármire lehet szakítani, az ember nagyon akarja, de háttérbe szorult. Háttérbe szorult nagyon sokáig, és akkor vannak ilyen időszakaim, amikor megint előkerülnek, akár egy felkérés, hogy hú, de jó lenne ez a téma, és akkor ezzel kapcsolatban keres verseket. Azt szeretem, amikor azt mondják, hogy hát ebbe az irányba kéne elindulni, most erről lenne szó, nem tudom, szerelem, béke, nem tudom, bármi, és akkor ezzel kapcsolatban keres egy pár verset, amit így össze tudsz fűzni. Ezek így érdekelnek, ezek kreatív dolgok, de amikor így oda van téve egy vers, hogy akkor ezt kérjük, nyilván ebben is meg tudja az ember találni magát, meg hát megoldja, meg sülhet el jól is, tehát hogy lehetnek ezek fantasztikus versek, igazából persze. De kell, hogy a te egyéniségedhez legyen szabva, én nagyon szeretem, én nagyon-nagyon szeretem, igazából ugye így dolgozunk, hogy... A főiskolára mindjárt visszatérünk, amikor már eldőlt a te pályaválasztási szándékod. Igen. Mit szóltak ehhez a szüleid? Nem mondták azt, hogy valami rendes szakmát kéne? Szerintem örültek, hát nyilván féltettek, hogy mi ez a színművészeti. Meg hát láttak, hogy te nem kémiából vagy jóban, biztos abból is de jó voltál. nagyon szerettem a kémiát is, a biológiát is, a matematikát, édesapám matek tanár. Meg volt a lehetőség, hogy akár más irányba is. Nyilván, de tehát, hogy én természettudományi szakon végeztem, nagyon jó tanáraim voltak, tehát a kémia tanárnő ugye bordás tanárnő, így hívtuk, tehát nagyon jó volt, Wilhelm tanár úr biológiából, ő 5-től, tehát 8 éven keresztül, matematikából Major tanár úr, tehát hogy nagyon szerencsések vagyunk, mert nagyon sok tanárunk 5-től 12-ig tanított minket, ami szerintem jó abban az időszakban, nagyon-nagyon jó volt, és szigorú, de nem úgy szigorú tanárok, hogy akkor mi félelemben éltünk, hanem következetesek, és fontos volt számukra a diák. Azt, hogy mindenki amennyit bír, vagy amennyi érdekli, de hogy valamivel maradjon az a diák. Tehát nagyon jó tanáraink voltak. A szüleim, visszatérve a kérdésedre, hát édesanyám szerintem nem bánta volna, ha én valami, nem tudom, gyógyszerészetire megyek. Apukám is egyszer-kétszer emlegette, hogy hát valami reál dolgot azért így nem lenne rossz, mert azért nekem nincs rossz fejem a matekhez. És akkor hát nagymamám nagyon édes volt, ő nagyon szerette volna, a tanítónő leszek, ezt többször elmondta.
de végül is támogattak. Tehát, hogy édesanyám feljött velem, amikor volt a felvételi, és ő látni akarta, hogy akkor én hova is érkezem. Tehát nagyon jól sikerült az, hogy mi ott ketten felmentünk. Az egyetemet, a közeget, ahova érkezem, ugye a jövőbeli évfolyamtársaimat, és nem volt ezzel gond. Szóval náluk soha nem volt ezzel gond, hogy akkor a gyerekeik mit választanak. És aztán gondolom, amikor már nagy színpadon végzett színésznőként játszottál, akkor sokszor voltak büszkék rád. Hát igen, meg szerintem most is. Most is. Igen, nagyon sokszor, amikor én ugye főiskola után Temesvárra kerültem, ott töltöttem el 5 évet, nagyon sokszor feljöttek bemutatót nézni, számon tartják, ha az újságban, szerintem főleg édesanyám megjelenik valami rólam, vagy az interneten valamit fellel rólam. Akkor üdvözöljük most is, reméljük, hogy megnézi majd ezt a Igen. Büszkék, én is azt látom. Beszéltél a középiskolai tanáraidról. Mennyire volt más a főiskolai tanárokkal a kapcsolat? Nyilván ott nem volt az a kialakult sok éves ismerettség, meg hát más az egyetem, mint a középiskola. Igen, nyilván. De azért gondolom, ott is voltak olyanok, akik fontosak voltak számodra. Hát az osztályvezető tanárunk Salat Lehel volt, és ő egy nagyon érzékeny, nagyon tapintatos, nagyon barátságos, nagyon kicsit tyúkanyó típusú tanár volt, osztályvezető tanár. Én azt éreztem, hogy számíthatnék rá, hogy ha bármilyen segítségre lenne szükségem, ha bajban lennék, számíthattunk rá, mint tanár is. Hát nyilván, tehát a mi tanáraink nagyon sokat játszottak is abban az időben a Kolozsvári Színházban, tehát hogy nappal tanítottak, este megnézhettük őket a színpadon, aminek ugyanúgy, tehát hogy megvolt a varázsa annak, hogy Hatházi tanár úr még délután 4-től 6-ig órát tartott, de már 7-kor színpadon van, és 1000%-ban teljesít. Ennek gondolom az is az előnye, hogy nem csak úgymond elméleti tudást, hanem hogy látjátok a napi gyakorlatban és a színpadon, hogy csinálja. Igen. Meg nagyon sokszor ugye beengedtek főpróbára, nem is bemutatóra, tehát hogy már hamarabb is megnézhettük az előadásokat, vagy egy előadást. Tehát én nagyon tehát van olyan, amit 4-5-ször láttam, amiből igen, sokat lehet tanulni, és lehetett kérdezni, amire nagyon komoly és nagyon profi válaszokat kaphattunk. Az elméleti tudás is fontos volt, de hát nyilván az ember a szakmaira vágyik 18 évesen arra, hogy megmozgassák, hogy helyzetbe kerüljön. Az évfolyamod mennyire volt csapat, hogyan emlékszel azokra, akikkel együtt végeztél? Nyilván köztük vannak olyanok, akik ma is pályatársak. Pap Tibor kollégám, ő Csíkszeredába színész. Sajnos a többiek ideig, óráig voltak színpadon, de hát ha nem is a színpadon, de az életben hál' Istennek mindenki megtalálta a párját, vagy az útját. Van, aki tovább tanult, más szakmában helyezkedett el. Jó csapat volt, nagyon fiúk, lányok együtt is, és külön-külön is. Tehát a fiúk is nagyon összetartottak, én azt láttam, nagyon számíthattak egymásra. A lányok is külön, de azért mi így együtt is elég jók voltunk, meg hát Saci bácsit szerintem mi imádtuk, nagyon szerettük őt, meg ő is minket. Mi az a legtöbb, amit az egyetemtől kaptál, tehát hogy érlelt, vagy a tehetségedet tudatosított, hogy miben vagy jó, az önismeret tekintetében volt fontos? Hát így visszagondolva, egy picit olyan volt nekem,
mint egy terápia kezdete. Tehát azért egy 18 éves lány elég sok frusztrációval küzd, nem tudja az egóját, a narcizmusát hova rakni, tehát tele van kérdésekkel, és a magabiztosságommal is. Tehát azért, mert szavalóversenyekre jártam, tehát ott mindig nagyon magabiztosnak tűntem, nyilván, de hát az ember azt nem tudja a másik, hogy mi zajlik le belül, hogy akkor én mindig számtalan kérdést teszek fel magamnak, amivel így jól lefárasztom az agyamat, és felesleges. Szóval, hogy ezek nagyon sokszor értelmetlen kérdések befele. És ezt így próbálom kontrollálni, és olyan dolgokban, tehát nem lefárasztani magam a buta gondolatokkal, hanem ezt egy kicsit így azt mondani, hogy jó, akkor ebből ennyi elég volt, ne önostorozd magad, és ne próbálj meg más lenni. Hogy mit köszönhetek? Hát egy nagyon jó volt kezdésnek. Viszont nyilván, amikor az ember egy színházhoz elkerül, és én nagyon szerencsés helyzetbe kerültem, mert felvételit hirdettek Temesvárra, és mondták, hogy hát inkább fiúkat vennének fel, de azért üljetek fel a vonatra, lányok, és menjetek el az önéletrajzotokkal, az egyénitekkel, egy verssel, bármivel. És akkor ott volt egy... Addig te arra gondoltál, hogy inkább várod? Nem gondoltam semmire. Nem gondoltam semmire. Tehát, hogy... Vagy Kolozsváron maradni? Én nem voltam ennyire tudatos, hogy akkor tervezem a következő évemet. Egyáltalán nem. Felültem a vonatra. Elmondtad a szöveget. És az állomásnál leszálltunk. Azt se tudtam, merre van a színház, ugye? Én Temesváron azelőtt nem is nagyon voltam szerintem. Elkísértek minket a színházhoz, vagy eltaxisztunk, én már nem emlékszem, és akkor ott volt egy nagy bizottság, nagyon sokan a stúdióterembe ültek, senkit nem ismertem, Attilát, az akkori igazgatót, aki most is igazgató, Balázs Attilát, őt azért, mert ő bejárta a 2 főiskolát, és bemutatkozott, mint újdonsült temesvári igazgató. Na, őt ismertem, és akkor én előadtam az egyénimből egy kis részletet, és egy hét múlva hívott Attila, hogy akkor megvan az államvizsgám, akkor szeptembertől várnak. És ezzel csak azt akartam mondani, hogy amikor az ember színészekkel színpadra kerül, és rendező instruálja, és nincs 2 egyforma rendező, mint hogy nincs 2 egyforma színész se, tehát vannak módszerek, vannak technikák nyilván, de másképp kell dolgozni. Minden rendező más és mást igényel belőled. Az már így bele a mély vízbe, úgy érzem. Azok közül, akikkel együtt mentél, a többiek is oda kerültek, vagy nem mindenki? A mi osztályunkból én kerültem oda. Igen, a mi osztályunkból én kerültem oda. Egyedül. De nagyon jó 5 év volt, nyilván. Ha valamit úgy éreztem, hogy ez most nem megy, akkor nyilván az ember hibáztatja a rendezőt, hibáztatja a szerepet, a darabot, csak magát nem. Minden akadályoz abba, hogy én jó legyek. Ezek ugye butaságok, ezekből ki kell nőni, ezeket meg kell rágni. Már próbálok másképp létezni, másképp próbálni, egy próba folyamatban részt venni, sokkal intenzívebben és sokkal, hogy is fogalmazzak, sokkal produktívabban talán, meg hogy ne hátráltassam sem magamat, se a partnert az én frusztrációimmal, és egyáltalán. Temesvárt, a várost, ugye mondtad, hogy nem ismerted, mennyire tudtad megszeretni, megszokni? Ugye magyar szempontból ez egy szórvány település. Igen. Ugyanakkor azért megvan egy
különleges hangulat. Hát gyönyörű, tehát a belváros nyilván gyönyörű, és a férjemmel olyan helyen laktunk, hogy ahogy igazából egy park mellett, amin ha keresztül haladtunk, akkor a Bega partján végig tudtunk sétálni, egy másik parkon keresztül, és ott a főtér, és ott a színház, szóval, hogy egy borzasztó szép és gyönyörű környezetet tudtak ott létrehozni egyik park a másik után. És nagyon mediterrán hangulata van, tehát hogyha ilyen jó idő van, 16 fok január végén, akkor az emberek már kiülnek pokróccal, és kint kávéznak, és kint csevegnek, tehát rögtön megtelnek az utcák élettel. Hát rengeteg más kulturális esemény is van a színházon kívül, meg hát ugye ez egy egyedisége Temesvárnak, hogy egy épületen belül azért 3 színház létezik. Nagyon jó hangulata volt, nagyon-nagyon-nagyon jó. Meg hát ez is, hogy ugye a terem, amin a Német Színházzal osztozik a Csiki Gergely, a kék bálterem. Ez nem egy klasszikus... Ez volt az eredeti funkciója valamikor? Hát bálterem volt. Igen. De hogy ugye nem az a klasszikus színpad, mint itt Nagyváradon. És hát 5 év után persze voltak kiszállásaink más színházakhoz, Aradra, Nagyváradon is játszottunk, de azért ugye ez volt az alap, és akkor onnan így eljönni Nagyváradra, a nagy színpadra, az ugye mást igényel. Kicsit át kell álljon az ember, hogy ezt így... Akkor ez egy nagy változás volt számodra, ugye, amikor Váradról Hát mindenképp, mert ugye tehát én azelőtt nem voltam más társulatnál. Én Temesvárra kerültem, azt így próbáltam beilleszkedni, szeretni, az otthonomnak tekinteni. Ugye amikor az ember felismeri, hogy jó, hát most úgy érzem, nincs senkivel semmi probléma, de azt érzem, hogy váltanom kellene. Hát ez hiába jó, mégiscsak az ember egy kicsit szorong, meg egy kicsit van egy pici időszak, amikor ilyen légüres térbe érzed magad, itt se vagy még, de már ott nem vagy, és akkor ez biztos jó ötlet, meg biztos menni fog-e, meg biztos sikerül-e, és abban egy kicsit emlékszem rá nyáron, hogy így le is betegedtem egy kicsit. Nyilván vannak ilyen fizikai hozadékai ennek az állapotnak, de itt akkor még azt hiszem divat volt, vagy nem divat, mindegy, majd kivágják. Szokás volt az évadvégi színészbál. És én eljöttem megnézni a My Fair Lady, de akkor már tudtam, hogy ide szerződöm. Szabó K. István volt az igazgató, és hozzájelentkeztem be, és akkor Cviker Katalinnal is megismerkedtem, és rábólintottak, hogy jöhetek, és akkor meghívtak a színészbálra, és teljesen úgy fogadtak a színészek, mintha csak egy kicsit így elmentem volna egyet pár évre így kalandozni, és akkor most hazajöttem, pedig hát nem tartoztam ide az előtt soha. Tehát láttam előadásokat, ismertem a színészeket, de nem játszottunk együtt. Ha akkor Várad valamiért nem fogadott volna, akkor is valószínűleg eljössz Temesvárról és keresel egy... Biztos, hogy kerestem volna, igen. Biztos, hogy kerestem volna. Azt, hogy mondjuk Magyarországra megy, az nem vetődött föl benned? Azért is kérdezem, hogy már szóba jött Péter, a férjed, aki egy kicsit szokatlan módon, általában szokás az, hogy mondjuk erdélyi párciumi, mondjuk egy ifjú hölgy férjhez megy egy magyarországi fiatalemberhez, itt fordítva volt, ő jött át Romániába. Igen, de ő mondta is, még mielőtt a felesége lettem volna, hogy ő nagyon vágyik ide. Az ő gyökerei, azok innen.
innen nőnek, Székelyhídról, tehát a dédszülei székelyhídiak voltak, ezt már miután udvarolt nekem, akkor derült ki számára is. Aha. Ez egy hosszú sztori. És temesvári, nagyváradi és székelyhídi gyökerei vannak, és ő nagyon vágyott ide. Szóval egyáltalán én nem kellett őt marasztaljam, vagy egyáltalán volt ez kérdés, hogy akkor Temesváron kicsit letelepedünk, és aztán, hogy Nagyváradra jövünk. Ez izgalmas volt számára is, hogy a dédszülei, nagyszülei útját így bejárhatja. Tehát akkor az, hogy nem volt reális elképzelés, hogy mondjuk Magyarországra szerződni? Hát nyilván, ha Nagyváradra nem vesznek fel, akkor kicsit jobban körbenézek, akár Magyarországon is. Ugye akkor még nem született meg a kisfiunk. Az ember azért, hogyha... Mobilisabb, így van, hogyha nincs egy kisgyerek, aki már ragaszkodik a barátaihoz, az iskolájához, a tanítónéniéhez. Nem tudom, megint csak úgy vagyok vele, Laci, hogy mint a főiskola után, mi van, ha nem vettek volna fel Temesvárra? Nem tudom. De biztos, hogy Temesvárról szerettem volna eljönni. Na, mikor készültem a beszélgetésre, átolvastam a szerepeidet, a temesvári, illetve a váradit. Akkor te jobban tudod, tehát felkészültebb vagy, mint én, mert egy jó nagy káosz van ezzel kapcsolatban a fejemben, hogy mit játszottam, mikor végeztem, hány éve, és hány évet volt, és mióta vagyok itt, és egyszerűen nem tartom ezt. Nyilván az lehetetlen, hogy ezt most végig vegyük. Nekem nagyon tetszett, hogy például rendőrt is játszottál Temesváron, nem láttam az adást. Igen. Vagy játszottál egy Noémi szerepet, most nem tudom, hogy az melyik darab volt, de... Az volt az első, kétszer is játszottam Noémi szerepet. De nyilván az nem első, magadat. a Titanic vízi revűben az első szerepem, amit Tasnádi István írt, és végül a testvére Csaba rendezte meg. Volt egy egymondatos szerepem, Noémi, te Dini, nem 7-kor indul a hajó? Ez volt a mondatom. De nagyon sokat kellett színpadon lenni, táncolni, énekelni, ott létezni, szóval, hogy nagyon kellett azért figyelni. Én nagyon élveztem, mert ugye akkor kerültem oda, és a társulatból mindenki benne volt az előadásban, szóval, hogy mindenkivel meg tudtam ismerkedni, és azt érezhettem már elejétől kezdve, hogy akkor a csapathoz tartozom. Tehát ott voltunk mindig, mind szinte a próbákon. Szóval, hogy ez egy jó kezdés volt. De nem volt az, hogy jövök Kolozsvárról energiákkal tele, és ti adtok egy mondatot nekem? Nem, ezt nem éreztem. És milyen voltál rendőrnek? Vagy ez rendőrnő volt, vagy egy... Hát ez megint egy hát úgymond mellékszerep. Nem egyedül voltam, hanem hányan voltunk rendőrök? 4-en, azt hiszem. Meg volt a koreográfiánk, amit Bacó Tünde koreográfus rendező készített. Voltak jelenetek, amikor meg kellett jelenjünk, és akkor bizonyos dolgokat azt hiszem egyszerre mondtunk, vagy együtt mondtunk. Koreográfia, tehát hogy mi élveztük. Mi nagyon élveztük. A különböző színházaknak azért eléggé adott esetben eltérő a stílusa. Na most ez a Temesvár és Nagyvárad esetében is ugye vannak különbségek. Temesvár most mondjuk így gyakrabban próbál kísérletező, modernebb, kortársabb dolgokkal próbálkozni. Váradon is ugye erre is vannak példák, de azért mégiscsak egy kicsit más. Most ez színészként mennyire volt számodra váltás, hogy egy másfajta stílusú színházban játszani, vagy ez inkább egy adott előadásnak a függvénye? Hát én játszottam Temesváron, ugyancsak első éven Blaha Lujzát is, a Nemzet Csalogányába. És ugye aztán később Hajdú Szabi békeidőjében, ami egy improvizáción alapuló előadás volt,
volt egy szerepem, hogy elég széles volt a skála, már Temesváron is. Ugye egy színésznek az, hogy minél változatosabb és minél több kreativitást kér tőlem egy rendező, vagy egy darab, vagy egy helyzet, akár egy éven belül is, egy évadon belül is, ez abszolút pozitív. Tehát semmi gond, hogy egyik héten mondjuk egy operettbe játszol, a másik héten egy kortárs... Nem. Sőt, volt olyan tavaly, hogy játszottam csütörtökön Bányavakságot, és pénteken meg már Csárdás királynőt, és nagyon élvezem ezeket a helyzeteket, abszolút nagyon. De szerintem ezt bármelyik színésztől megkérdezed, ez egy nagyon jó helyzet, nagyon adrenalin növelő dolog. Hogy méred a sikert egy szereped esetében? Most ugye lehet azt mondani, hogy a közönség reakciója, ugye a tapsok, hogy mennyire, vagy hogy mennyiszer játszátok, vagy a kollégáknak a kollégákkal való kommunikációban, vagy ez benned dől el, vagy te tudod azt, hogy most igen, ez most nagyon jó volt, vagy ez most nagyon jó. Hát az, hogy mennyit játszunk egy darabot, ez nagyjából adott, ugye? Hát ez ugye sokszor nem a darab sikerétől függ. Igen, én arra gondoltam most, hogy érezhetsz akár mondjuk a stúdióban 30-40 ember előtt is valamit abszolút, jobbnak, persze. mint nem tudom, 500 ember előtt. Persze. Én most azt érzem a nagyváradi nézők részéről, hogy nagyon szeretnek engem, nagyon szeretjük egymást. Kollégákkal ugye úgy vagyunk, hogy ezért figyeljük egymás munkáját, és ha valami nem épp úgy megy, akkor is nagyon sok bíztatást kapok, ha valami meg már nagyon-nagyon jó úton halad, és például most legutóbb a Revizorban a polgármesterasszonynál éreztem azt több kollégám részéről is, hogy nagyon figyelik a munkámat, és elismeréssel bólogatnak, vagy veregetik meg a vállamat. Kapsz minden oldalról pozitív visszajelzést, de nem méregetem a sikereket, a szerep sikerét, a darab sikerét, nem szoktam ezzel foglalkozni. Igazából, ha megvan egy bemutató, akkor utána még azon dolgozik az ember folyamatosan, hogy ez csak egyre jobb és jobb legyen. Tehát nem biztos, hogy a premiéren van kész valami. Jaj, nem. Nekem, én most kapok olyan pozitív visszajelzéseket, most kaptam a nyáron, például a Csárdással kapcsolatban, hogy nagyon sokat fejlődött még a hangom a bemutató óta. Magabiztosabban állok a színpadon, vagy magabiztosabban énekelek a színpadon. Minél többet játszunk egy darabot, szóval az csak használ neki. Nyilván, főleg ha a színész folyamatosan még pluszban munkában van azzal kapcsolatban, hogy ez töltődjön, ez egyre jobb legyen, ez egyre magabiztosabb legyen. És még jutnak eszébe új dolgok, azokat azért be lehet mindig emelni, meg mindig lehet jönni. Hál' Istennek a rendezőink is olyanok ötletekkel. Szeretsz improvizálni? Nagyon, igen, szeretek. És erre mikor adódik igazán alkalom? Hát a próbafolyamatok során, ugye mielőtt egy darab megszületik, mielőtt egy előadás megszületik, azért a rendelkező próbák azok arról szólnak, hogy ugye a színész is és a rendező is keresgél együtt, és külön-külön is, és akkor ezek így találkoznak egymással. Jó, hogy éppen ezt mondod, hogy a rendezőt szóba hoztad, éppen azt akartam kérdezni, nem fogom megkérdezni, hogy milyen szerepálmod van, mert az valahogy de hogy milyen a... Ha 5 évvel ezelőtt kérdezed, akkor azt mondom, hogy van szerepálmom, most már nincs szerepálmom. Mert teljesült azért? Nem.
Elment az a szerep azért, vagy miért? Nem, már nem foglalkozom Jó, ezzel. jó. De nem is ezt akartam kérdezni, hanem van ideális, vagy ideális közeli rendező, tehát hogy akivel most nem nevet kérek, hanem mi az a típus, akivel. És pont azt mondtad, hogy együtt keressünk, tehát akkor egy ilyen rendező, aki bevon esetleg téged is jobban a munka folyamatban. Igen, ezt nagyon nem mondja szeretem. meg az utolsó centiméterig, hogy a kis ujjadat is így tartsad, és most ide nézzél. Azzal sincs semmi bajom, az is tud nagyon, nagyon érdekes lenni, és nagyon... Főleg, ha jól azt mondja, ami... De a végén csak ott lyukadunk ki akkor is, amikor azt mondja, hogy 3 lépj jobbra, és nyisd ki az ablakot, és nézd ki rajta, aztán csukd be, hogy végül ez is csapatmunka lesz. Mert ha azt mondom, hogy figyelj, de mit szólnál hozzá, ha nem csuknám be csak az egyik felét az ablaknak, és akkor azt majd később is. És mondhatja azt, hogy nem, de mondhatja azt is, hogy figyelj, meglátjuk, oké, csináld így. Szóval, hogy én még olyan rendezővel nem találkoztam, aki azt mondta, hogy nem, ezt már pedig akkor is így csinálod, ha kifutsz a világból. Szóval, hogy ezért ez tényleg egy nagyon csapatmunka, és hatalmas bizalom kell ahhoz, hogy együtt tudjunk dolgozni, és ebből jó szülessen. Ez érdekes, hogy a színészi munkának mondjuk így szinte a nagyobb részét nem látja a néző. Ugye, hogy a próbafolyamot, amíg az első olvasópróbától a premiérig eljuttok, az néha több ideig tart, mint hát kb. 6 hét egy próbafolyamat, de szokott ennél kevesebb is lenni, vagy hát az ideális, ha több. Több. A többnek jobban örülünk, amikor több időnk van rá, mert ugye közben játszunk más darabokat is, nagyon sokszor más városokba is kapunk meghívást, de otthon ugye folyik a próbafolyamat. Szóval, hogy ezért ez egy elég összetett dolog. Mennyire van neked szükséged, mondjuk egy nagy szerep után, hogyan lehet nem jószor regenerálódni, de hogy lelkileg felkészülni mondjuk egy másik nagy szerepre? Hogy van-e szükség egyáltalán ilyen regenerálódási időre, amikor egy kicsit kikapcsoljál? A férjem szokta azt mondani, hogy hát most Viktóriában maradtál, és így nézem, hogy ezt most hogy érted? Tehát, hogy ez most sértés. Hogy én otthon, nem, én ha otthon bohóckodok, az teljesen másról szól, akkor a kisfiammal nevetünk rajta. És én valahogy ezt így nem figyelem meg magamon. Vagy ha jön egy szerep éppen, tehát hogy mit tudom én 5-én játszuk, akkor én már 3-án, 4-én ő már így felfedez bennem a szereppel kapcsolatos gesztusokat, vagy egyáltalán azt az attitűdöt, amit én nem. Annyi, hogy ugye a gondolataimban ott van már. És nem tudom, én... Hát amúgy ugye Péter is színházi projektekkel foglalkozik, tehát nyilván nem tévedek, hogyha azt mondom, hogy elég gyakran kerül szóba valamilyen formában, akár a te munkád, vagy az ő munkája kapcsán a színház. Persze. Regenerálódás az olyan, hogy gondolom minden színésznél más, minden embernél más, de ugye amikor megvan egy előadás, egy bemutató, és akkor utána van 1-2 napod, hát teljesen más, mint 20 évesen, és most családanyaként. Tehát akkor bár van alkalmam pihenni, és ez egy jó dolog, de mégis azért délutáni szúnyókálás után az ember szeret egyet bevásárolni, főzni, kicsit az otthont megint az én kezem által legyen ez arrébb téve, és én mossam ki azokat a ruhákat, és én teregessem ki, és én. Tehát ezért számomra fontos az, hogy háziasszony is vagyok, és anyuka vagyok, és feleség vagyok. Szóval, hogy amikor éppen pihenési idő van, az is együtt legyen a családdal,
és elég aktív, és milyenkor ugye most már a kisfiam is megnézheti a bemutatókat, nem mindegyiket, vagy nem minden való neki, de hogy be van avatva a közös beszélgetésekbe a férjemmel, szóval mi ebben az időszakban azért beszélgettünk az előadásról is, hogy anya mit csinált éppen a színpadon, vagy miért ilyen, vagy kíváncsi vagyok, hogy egy gyerek szempontjából ez mennyire érthető. Szóval egy aktív pihenés igazából. Ilyen családi háttér mellett gondolom nem lepődnél meg, hogyha a kisfiatok valamilyen művészeti, vagy egyáltalán kreatív iparágban keresné majd a boldogulását. Nem szoktam mondani, hogy színész lenne, ezt nem. Ő most fociban utazik. Na. Tehát ő most nagy focista, hetente 3-szor edz, és akkor ő most ebben. Nem, ő inkább azt látja, hogy igen, akkor anyának ez az útja, és ezt beszélgetjük meg, apának ez az útja, és ezt beszélgetjük, és az én utam most ez, és ezt a szüleim hagyják. Szóval, hogy a tanulás az iskola mellett, akkor ugye a foci, és akkor leülünk esténként teázni, és megbeszéljük. Milyen néző vagy? Keresed az előadásokat, sok színházi előadást nézel, mennyire tudsz magánember néző lenni, tehát hogy most ne a technikai vagy bármilyen szakmai dolgokat figyelni. Sajnos szerintem nagyon-nagyon kevés előadásra jutok el, vagy nagyon kevés bemutatóra. Szerintem jobb néző vagyok, mint régen. Tehát azért régen jobban fekete vagy fehér volt valami. Az ember 20 évesen azt mondja, hogy ez nem jó, vagy fú, úristen, mit csinált az a színész, vagy... De hát nyilván, hogy az évek tapasztalata azért azt mondatja velem, hogy hoppá, ez nem csak ennyi. Tehát rengeteg munkája van benne a színésznek, akkor is, ha épp nem úgy sikerült az előadás. Szóval szerintem sokkal pozitívabb vagyok, és megértőbb, főleg a színészekkel kapcsolatban. Értem ezt. Az nem vonz, hogy kipróbáld magad rendezőként is? Nem, az nem. Nem, a rendezés nem. Nagyon szeretek aktív lenni a próbafolyamat során, együtt dolgozni a rendezővel, de én nem szeretnék rendezni. Nem, én játszani szeretek. Kérdezték, hogy tanítani majd esetleg. Az sem vonz. Nem igazán. Így egyéniben igen, tehát egy-két diák, de az, hogy én 10... Felkészíteni valakit mondjuk esetleg? Az igen, az úgy talán most már jobban, tehát egy-két diák volt, akinek próbáltam segíteni. Nyilván, hogyha az ember minél több diákkal foglalkozik, minél több gyerekkel, az is ad egy magabiztosságot, és akkor mindig egy kicsit jobb tudok lenni ebben. De az, hogy 10-12 gyereknek egy előadást összehozzunk, vagy valamit, tehát ugye az nem érzem elég jónak magam ehhez. Az hatalmas felelősség. Úgy érzem én. Köszönöm szépen a beszélgetést. Nagyon szívesen. Tasnádi Sálhi Noémit, színésznőt, a Szigligeti Színház művészét hallották. A beszélgetés sorozatunk folytatódik. Köszönjük a figyelmet!